Sziasztok országosok, azért a No Life folytatjuk a Trónok harca végigjátszásunkat a második epizóddal, Lost Lord. Ott hagyjuk abba, hogy Forrester hihetetlenül kemény gyerek lett, Elveszett a valamelyik kompániába, Rodrik él, csak gennyes az arca, egy picit, Gareth meg megérkezett a falra. Na, Rodriknál vagyunk. And last we'd heard Asher was in Slaver's Bay, so Malcolm caught a ship headed for... Igen, a nagybácsi elment Elveszettre, és mindenki komoran néz. És kigúnyolják, nézd meg! Az urat, a ház urát. Nézd meg. Jaj, ezek a White Hill-ek, mondjuk akkor nem is csodálkozom. Na most aztán megfizetünk. Figyelnem kéne, hogy mit csinál. Fakardon, mennyire kemény lesz. Well, I say he's dead. Aha. And they've dressed up some peasant in his place. Na gyere, na gyere! És ellátom a vajotokat. Te meg ne nézzél. Fill yourself up, you lazy fuck. Te... varjú. Lakoma. Igen, ez én vagyok, hey! Igen, menjünk már, de... Had a run-in with Walder Frey, did you? Cripple. Mekkora mocskok. Hát hatalmas genyók. Jézusom. Annyira le fogok itt fejeztetni mindenkit. Nem lesz mulatság. Nem mulas. Őt is. Hiába csak nézel, meg majdnem körszakálad van. Fordított. Reverse. Figyelj, ezt leül. Nem engedd be. Mocskos vágyhilleg, komolyan. De miért van ez, hogy... Go round. Állj katona. Ne! Azt akartam. Is that right? Because you look pretty sad to me. Na, nagyon szomorú vagyok. Én szomorú is vagyok. Te is így néznél ki, szomorú lennél. Te is. Na, mi van? Harc lesz. Figyelme. I wonder what's weaker. Your legs? Or this house? Én vagyok ennek a háznak az ura. Kész. I am the lord of this house. And you will move. Na, mocskos köcsögök. Na, és nézd meg. Nézelődnek. Nézelődik, hogy mi a helyzet. Go on then. Na, nagyon jó válasz. De attól még meg fogsz halni. Ez nem mentett meg téged akasszuk, vagy fejezzük le? Vagy egyiket sem, mert nagyon békések vagyunk. Csak az ujjait vágjuk le. Vagy kínozzuk meg, mint... Tiont. Kolbásztalanítás. Na. Both of you, please. So you'd rather they riot? Duncan, you're a damn fool sometimes. Ezek még mindig veszekednek. I was chosen as sentinel. My lords. Amúgy rossz a mentés, szerintem. Nem is őt választottuk sentinelnek. Mi ez már teljesen mindegy. My boy. My boy. My main man. My dog. Mi a helyzet? Come, join us. Jövök. Gyerünk, csináljunk valamit, ami előre viszi ezt az egészet. Lady Talia. Ne csak... ne csak beszéljünk, meg nézzünk. Elkapom. Lord vagyok. Elkapom. Jó időben. Köszönöm, anyám, köszönöm. Na! Lord gennyes arcú. It's good to see you awake, Lord Rodrik. We didn't expect you so soon. De kemény gyerek vagyok. Túléltem a vörös nászt. It was highly probable. Lássunk hozzá, mester, nem Not here tévedett. to talk about my elf. Perhaps we should get started. Yes, let's.
Kezdjük el. Dahlia's told me the state of our house. Then you know our situation is grim, my lord. Hát No igen. thanks to your sentinel. He's been getting the White Hills soldiers Mindegy drunk. Keeps them egyébként, off their igen, guard. mert They think you're a bloody fool. My lord, én itthon please. I'm a őt fool. választottam At least I was Sentinelnek. there by Ethan's side when Ramsay spoke. Duncan. I've told you. I was keeping an eye on the Bolton You soldiers. should have been protecting your lord. Now Ethan's dead, and Ryan a hostage. And what have you done to get Nem him back? acsarkodhatunk, srácok. Nothing. Silence! Majdnem ugyanezt mondta. I am your lord. You're here to give counsel, not to quarrel at my table. Ezt mondta az öccse is. Ugyanezt Apologies, mondta. my lord. Vagyis hát The majdnem Whitehills are ugyanez. my brother. We fight amongst ourselves when we should be fighting them. We need an army to win that fight. Barmi. And we don't have one. Ide hívattam tény, meg bármit, Not amit kell, anymore. akkor szerez nekem egy hadsereget. Then find Please. me one, Sir Ryland. That's no simple command, my Hát lord. mondjuk, ja, Most gondolom. of our men fled after Lord Ethan was killed. Our Elmenekültek. allies are either dead or too afraid of the Boltons to help us. Hát mondjuk igen. Én se. Ami ugye mondta, You ugye forget megmondtam the az Glenmores. előző részben. You'd be wed to Elena Glenmore already Glenmore. if not for the war. Ki lehet And her az a father is no coward. Now that you've returned, the marriage can proceed as planned. The marriage? A marriage, meg egy kis... Much has changed. The Glenmores may no longer desire the union. Lady Elena will decide for herself. Lady Your Elena betrothed az, is on her akihez... way here as we speak. Lady Elena? She's coming now. Ja nem, az nem az, akit... He's barely Miért jön ide? recovered. Why is she coming here? She means to pay Akit her Esherhez respects akartak to your adni. father. But it could also be a chance to solidify our arrangement. If she still wishes to marry, we'd have the allies we so desperately need. A hazasság az mindig Iran működik become ebben a oathbound to világban, meg We amúgy could is. burn High Point to the fucking ground. Yes, this marriage could be our chance. Of course, we must hope Lady Elena still wants to marry Roderick. We're talking about a marriage, not an ironwood contract. I'll secure a father's army. Megszerzük a sereget, de nem is csajt, már Very ebből a good, sereg my kell. lord. Just be careful Nem not to push nem Elena too elégszenek meg hard. semmivel. If Elena does Ah. come to Ironrath, she'll see those soldiers in the courtyard. We starve them out and they'll have to leave. Ez meg mindig I'd rather they ordít. be Ez lying nem around tud drunk than nem setting ordítva the beszélni. stables on fire. My lord, perhaps you could put an end to this tiresome dispute. Csak Just handle it. kit handle? We could keep them fed, but take away their wine. Well, that'd be something at least. Good. Now, if there's nothing more to discuss. Kész, annyira ki fogjuk wipe-olni innen az összes White Hill-t. Maester, it's time to light the ironwood torches. Yes, my lady. Csak a mész. És a Nordróval mi van? Az Welcome északi back, my ligettel, mert az, It's good mert to az be nagyon back. fontos szerepet fog játszani, csak még nem tudom, hogy miben. Így. Ez meg mágus. Itt úgyse jössz át. Mit? Hogy Gregor csinálja? last lit these torches when his mother passed. Jaj. Ironwood doesn't burn easily, he told me. But foresters have a Mennyire And epic. now we light them for him. And Ethan. Meggyújtjuk őket. És ezzel How is your bosszút son esküdünk. Esküszünk? Esküdünk. Ethan always helps me with music. Esküszünk. It's not the same without him. Erősnek kell lenned. You have to be strong, Talia. Most erősnek, most amíg Everyone knows how elemény much szároljuk Ethan az hurt ellenségeinket, addig you. erősnek I'm sure it will kell lenned, only aztán meg majd ráérsz kötögetni, meg varrogatni, meg hímezni, meg mit tudom én, mit About szoktak csinálni Elena, a I've sent a letter to nemes Mira. hölgyek. The Tyrells hold much influence over the Glenmores. I don't know where things stand between her and Lady Marjorie, but maybe your sister can find a way to help. Már megint, hát nézzetek, lehet, hogy annyira nem faszajtatok, de van egy lányunk a királyvárba, akit mindjárt meg is fogok látni, majd az segít, majd az megold mindent. Írj egy levelet, hogy már megint kezem sincs It's semmihez. entirely ridiculous. If it's not the flowers, it's the food or the table settings. Na mi a helyzet? Is that the letter to the orphanage? Yes, my lady. It's nearly done. Hoppá, tudok Make írni. sure to tell them we'll Úrnőm, send ezt ne all the felejtje, leftovers. faszegyerek vagyok. And something nice after that. Valami szépet a végére. Az esküvőnek?
you and the children are ever in our thoughts. A lovely sentiment, Mira. Nagyon jók vagyunk. Ugye milyen jók még Margit? Most már tényleg segíthetnél a kibaszott családomnak, mert halomra ölik őket, tehát hogy... And the seal. And the seal. Here you are. Nálunk van a pecsétje. Azzal tudnánk küldetni dolgokat, ha csalók lennénk. Are there any more invitations to send, or are we finally Nem done with the leszek cursed csaló. things? One more. An invitation to Sir Maynard. Sir Maynard, az ki? Yes. One of my father's favorite drinking Sir Maynard. companions. Az ki? Ja, az ivó cimbora, de olyan ismerős. Tudom, olyan ismerős! Pizsamába fog eljönni, mindegy. Na, a legjobb haverom. Lady Mira Forrester. Nekem jött a levél, hékás. Thank you. My pleasure, Lady Mira. Te meg miért vagy ennyire szomorú folyton? What is it, Mira? It's from my mother. She asked that I help ensure Roderick's betrothal to Elena Glenmore. De őszinték lettünk hirtelen. How can you do that from 1,000 leagues away? A segítségeddel, úrnőm. Ah. It's my help she's after, isn't it? Jó, hogy nem nekem kellett mondani, mert az kínos lett She's a volna. bold woman. Most would shy away from asking such things. Nem akar tiszteletlenek. Forgive my mother. She doesn't see the harm in what she does. A tiszteletlenség jobb szó, mint az, hogy nem akar. She's not entirely wrong. A letter from me could encourage the Glenmores to honor the betrothal. But it wouldn't be very discreet. You'd be forcing their hand. Hát nézd, most te... Mira, you have been so te mit patient, csinálsz? so loyal. Te most Joffreyhoz miért mész Your hozzá loyalty végig? will not go unrewarded. Na? I'm seeing grandmother today. She'll have some ideas about your brother's predicament. Na, I'm sure she can tövis help. királynő lehet, hogy segít. She's subtle, but Nekünk. very effective. Thank you, Hát my ha lady. ő a mi oldalunkon áll, akkor az királyság. I'd better get going. Az 7 királyság. Mira, we'll talk more legalább later. egy. Király? És ők sehova nem sietnek, soha így mennek mindig. Féllel mennek, fél kilométer per órával. Pedig elég nagy király vár ahhoz képest. Na, van egy levél, és most most bűnözők leszünk? If Lady Marjorie wrote a letter. Hát... ez nagyon nagy döntés. Ki fognak végezni engem itt, ha ezt csinálom? Én befejezem. Maynardnak befejezem a nevelet, mert nagyon szörnyűek. Szeretném, ha eljönne és adna egy koncert. Sir Maynard, you are hereby invited. Nem. Mira. Ennyi. Ennyi volt. Lady Marjorie sent me to pick up the letters. Kicsi beakarásos. Sir Maynard. The man's breath smells like a brew house. I was hoping I'd catch you at something slightly more exciting. De... A love letter, perhaps? Jó, hogy nem kezdtük el, bassza meg, mert ez egy... I know you're very busy with Lady Marjorie and all that's happening with your family. Hát ez biztos, hogy beárult volna. We could talk. Ne beszélget, nem akarom. If you don't mind. Na jó, miről? Mondd hát. Mondjad! Go ahead then. Úgyis leszarom. Well, it's... Nagyon fontos lehet. Te kell is lemészárolják a fél családodon naponta többször. Do you need any help with those? I've got them. Ezt nem tudom eldönteni, hogy ez most egy genyó, vagy csak ennyire szomorú folyamatosan. De szerintem genyó. Genyó lesz, az biztos amúgy. Vissza a falra, fogadjuk? Tudtam. Na, vissza a falra. Rugóképű barátunk. Még mindig nincs még mindig nincs tollas nagy kabátom, pedig az kellene. Vagy olyan csak a... Oi, fuckhead! Fuckhead, azt mondja. You might be new here, but you're in my spot. Csajommal teszlek! So move. Jó. I think we'll get along fine.
Hát... Most of you will be dead within Nem akarok gondot már az elején. Frostfinger in his bloody speeches. If you want to survive in the night's watch, listen close. Figyeljetek. You know why I got sent to the wall? De azért megvárja, hogy a sorban beszélgetni tudjanak, hagyj időt nekik. Nem mondok This semmit. girl I used to fuck now and again. Face like a queen, tits like a whore. Turned out she was married to some lordling. He tried to stick me. Ez annyira klasszikus. És még ott a tőröket adogat. Nem kell a tőröd amúgy. I stuck it in him instead. Shut up for once, will you? Jézusom. What's your problem? I'm sick of Finn bragging about all the girls he's fucked. Fucked? And what dire crime are you here for? De nem érdekel. Amúgy srácok, annyira nem érdekel. Krumplikat? You fuck potatoes? What? No! I stole them. That's what got me sent to the wall. Nobody cares, Fuck thief. potatoes. Don't call me that. My name's Cotter. Cotter the potato fucker. There's one for the songs. Oi, my sister was hungry. I've got something for your sister. Hagyjátok Talk már about my amúgy sister, all right? Will you stop arguing? Who in seven hells is talking back there? Na és fogadjunk rám Kenik a nagyon tehetséges haverjaid, a Potato Fucker meg a... Tuttle. Who was it? No, én voltam inkább. Nem mondok semmit. Mert ilyenkor a filmekben is az van, hogy Covering for your new brothers already, are you? Nő, és jól jöttünk ki belőle, persze, hogy jól jöttünk ki belőle. Garrett Tuttle here wants to be a ranger. So we can go north of the wall and die on some wildlings. Igen, amúgy tehát kb. ez a jóslat. What he wants az akire kimegy. doesn't mean shit. So today you're all gonna show me what you're made of. Can you swing a sword? Shoot a bow? Király vagyok! Mindent tudok. Íjjal lövök, katonászok. A vadaknak semmi esély. Nem, amúgy a vadakat megkeményítjük. Megkegyelmezünk nekik, mert... Lord Snow! I need a word. Hát mi a helyzet? Go on, get started. Hát mi a helyzet? Hát Jon Snow ott volt. Ki volt ez? Jon Snow volt? Kérdezzük már meg. Persze ilyenkor senki nem akar velem beszélgetni, amikor ő lehetne. Olyan egyedül vagyok. Amúgy tényleg nem érdekel a problémátok. Segítsünk hát neki. Segítsünk neki. Here we go. Vagy kardozzunk inkább? Ütögessünk? Íjászkodjunk? Vagy menjünk oda Lord Snowhoz és mondjuk azt neki, menjünk elébb a dolgoknak és mondjuk azt, hogy for the watch. Csak megnézni, mit lehet még? Ló! Megsimogatom a lovat. Csak megsimogatom hát azt a lovat. Na, ló simogatás. Ez aztán action. Ez aztán játék élvában. Mit látszott? Semmit nem látsz? Ez tényleg ennyire volt jó? Megnézni a fekete várat. Már megint? Mert egyszer megnéztük. So this is home now. This is home now. Na, jó van. Tália nyaklánca. Nem lehet vele csinálni semmit. Ja, menni is tudok amúgy. Felejtettem, hogy tudok menni. Használni. Persze. You're doing that all wrong. Biztos nem tudok menni. Genyó! Man's ready to shit himself when he sees you coming. Let me show you. És mi leszünk a kemények? Erőlködős, kúsztamolás. És belőtte a lábára, bassza meg. Alright, let's see if you can aim worth a wildling's arse. Shoot the targets I tell you to. Jon Snow. Let's start easy. Middle dummy, center of the chest. The middle of the center of the chest. You can follow orders at least. Hát még szép. Next bolt. Left target, head. Mindent. Az a left. Something wrong with your eyes? Na, oda, left. In the Good. head. Right target, chest.
És ilyen gyorsan felhúzta, az biztos, hogy kamu. Annyira jó vagyok. Not bad. Itt nem rossz, kurva jó volt. Between the eyes. Oh, between the eyes. Hit the dummies where I tell you. Ide One ment! less wildling. Oda ment bele. Jó You fejvér. hit all of them. Nicely done. Hát persze, király vagyok. És így nézi félszemmel, hogy ez igen. Ez nem háttal a moziban. Na menjél csak le hozzá. Havas barátom. Mi van ez a sok nézés, mire fel? Te meg, ezt meg lelőtt a lábát. Na most a kardos is teljesíti. If a real wildling got his hands on him. He's just a bully. Fasz. He is. That's why I took this. És el... Swiped it right off him. Don't tell, alright? Ja, Istenem, miért kell ez? I don't think he'd take it kindly. Hadd vissza neki amúgy inkább. Give it back to him, Cotter. Are you mad? That's the last thing I'll do. Akkor meg... Főleg nem érdekel a kínod meg a további sorsod. Egy igazi semmire kellő vagy te is. Na, gyere! Győzzünk le itt mindenkit. Mutassuk meg, hogy mi van. Azt terveztem éppen. Gyakorló kardod. A pirosat? Melyiket? Ezt akarom. A pirosat. This one should do. Hoppá! Figyeld meg, hogy bánnak a karddal. Így! Így lesz, minden lesz. Remember, these blades are dulled, but a sword's still a sword. Good luck. Kiontom a mocskos véredet. Így néz. Hoppá! Hoppá! Oda támadok, középre. Come on, keep at it. Nagyon jó vagyok eddig, fogadjunk. Eltérek! Mi van? Hoppá, időbe kellett volna megnyomni, mi? Megint nem vágom ezt. Hogy de azért... Rárugott egy szépet. Well fought. Get off me, you bloody ox! You got lucky. De ez a erőszaktevő Haverod, ez mennyire... Új szimpatikus állt. Küldjük ki, biztos, hogy vele kell majd kimenni a falon túlra, és majd ott kell hagyni, vagy ott lehet hagyni. Na, segítsünk felemelni a hordót, mert mi vagyunk a legjobb srácok az egész. You there, recruit. Baszott földkerekségen. Scrawny, aren't you? És mindenben segítünk. Meg ezek a feladatok. What's in it? It's pitch. Dump it off the wall, then it'll burn the wildlings down to their fucking bones. Right. Egy kis szurok. I can do this. Persze, hogy megcsinálom. Ja, így kell. Milyen mechanika. Want some help? A legjobb barátunk meg mindenhol ott van. Az nekem akkora spanom. De mindenkinek, az nektek is hatalmas spanotok. Vinni kell hova? Nem figyeltem, hova kell vinni. Igen, amúgy ez nem túl jó dolog. Oda kell vinni a másik mellé, gondolom. Ha nem halunk bele. Mert egyébként arra is van esély, hogy itt most nem adja ki majd. Nézd meg! Nézd meg, egy igazi mocsok. Egy igazi állatfejű barna. És tényleg ez van? Utána felmegyünk, Havas Johnnak megmondjuk. I'm thinking steward for you. Hogy mit csináltunk, meg hogy ő mit csinált, és... If the thing isn't frozen Az off. meg finom úgy. Egy pöcs vagy. Oh, you're a prick. You know that? Egy pöcs, ezt vágod? Yeah, I do. De is vágja, hát igazából. De miért kell ez ugyanaz, hogy felnézünk, ő lenéz, olyan megelégedve, te bólogatsz, ő néz, te nézel. Leszűrtem már. Azt is leszírtam, hogy ez is csak ér. You're pathetic. Fuck off. You didn't Figyelj, even try. egymást. A crossbow's a coward's weapon. Besides, I could hit that dummy from here with my... Where is it? Where the fuck's my knife?
Én nem tudok semmit. I'll cut their fucking balls off. Én nem tudok semmit. Én pont leszarom, hogy ti mit csináltok egymással. Think of it. You were the last one I showed it to. Well, you and... It was you. What? You little fucking thief. It weren't me. Finn, don't. Give me my knife. I don't have it, I swear. Out of my way. Nem már baszod. Nyugodjál hát meg. Na ezt nem kellett volna. Meg nem eljutni még egyszer, te. Büdös gyökér. Szóval esküszöm, kitérek előle. Mint egy igazi király. Na. Mi van negatív? Azt akartam még mondani. Hoppá. Ne! Ez most sikerül. Kivédem. Megállítottam a kezét. Menj innen! Most üssem meg a fejét. Tényleg ez legyen? Megint? Lehet olyat, hogy nem ütöd meg? Nem szeretném megütni. De akkor üt meg engem. What is going on here? He stole my fucking knife. No, I didn't. And Kara defended him. Nem védek én senkit, csak leszarom az ügyeteket amúgy. I swear I don't have it. És elrejtette nálunk a bocskos, fogadjunk, tuti. Must have hid it. Fogadjunk, hogy nálam. I expected better, Tuttle. Instead I find you doing this. On your first bloody day of training. You clearly need a few days scrubbing the latrines. Frostfinger, I need another man atop the wall. Elviszem Tuttle-ot. Let him freeze his balls off. Jó, az persze, persze. Get off! Azt mondja, hogy takarod a főnöknek. Mindenki gyökéri. You, come with me. Na, Jon Snow, megyek veled, mert tudom, hogy királygyerek vagy, láttalak a sorozatban. és ott meg a könyvben is olvastalak, Jon Snow, és hát ott nagyon jó fej voltál, úgyhogy megyek veled inkább. És én leszek a legjobb barátod. This way. Na, Mira és az érdektelen szolgálólányok története. Ott meg egy élő halott volt, hátul beszélgetett a csajjal. Miről akartál beszélni, mert amúgy meg tényleg nem érdekelne, azért mondjad. Semmiről. És nem mondja. De ez a... mindegy. What are you doing? You'll see. Oda leülünk. Queen Cersei's finest wine. Istenem. Mert az mindig jó ötlet, hogy a legelmebetegebb embertől a királyvába. Come on, sit down. Bajba sorolsz minket amúgy. De genyó. Relax. Persze. Nobody will miss it, I assure you. Kancsóból, persze, pánkba tolják. De ha beleiszok, akkor biztos, hogy akkor nem iszok bele, most sokkal fontosabb dolgunk van. Amúgy sem szeretem a bort. Adjál már békén. Suit yourself then. De inkább beszélgessünk. Na, jó van, mondjad. De ha beleittem volna, biztos akkor jött volna ez a kettő, és meglátták volna, hogy ez nem Cersei legjobb bora? Hát mit isznak ezek? Fú. Aztán így veszítjük el a fejünket. Csaj meg beáljasodik, alászedik, teljes mértékben, és aztán az lesz, hogy amúgy kurva jó fej vagy, imádlak, imádlak. If I tell you this, Mira, you must promise to keep it to yourself. You can tell no one. Ígérem. I want to trust you. I swear. Biztos lefeküdt valaki, nem kellett volna, tök mindegy. Ki vagyok én, ítélkezzek. Igen? Igen? Became pregnant. It was a disgrace to her family. My true name is Sarah. Oppá. You're a bastard. Bastard vagy? Hát, vagyunk. I'm fortunate to be where I am. I know that. But it's always have to hide. What's with your father? Ez a legjobb kérdés. Who is he? I don't know. My mother died not long after my birth.
Hát, hogy jutott, hogy jutott egyik? I mean, ahhoz képest, Very lucky, I suppose. hogy fattyú vagy. Te fatty! I don't want to be Sarah Flowers forever. I need Lady Marjorie to arrange a marriage for me. It's my chance at a life. Ki ezt szeretné felgérni? Nem biztos, hogy nem kérdezem, mit tehetnék, mert nem akarok semmit csinálni, hanem muszáj. I know she often confides in you, and I was hoping De that azért maybe kell csinálnunk valamit. sometime when she comes to you wanting to talk, you might suggest she talk to me instead. Give me a chance to win her over. Coming from you, it's sure to mean a lot. Please, Mira. Nem mondok semmit. I understand if you can't commit to anything. I know your family's troubles are much greater than mine. Hát ez az. With what happened to your brother and ez az bakker, hogy még te így csak élveznéd az életet. Mondom, most, ha iszok, biztos, hogy van. Te élvezed az életet, én meg akarom menteni a családomat. Hoppá, Tyrion! A conspiracy of handmaidens. Lord Tyrion, de most elvette volna. Ladies, what have we here? Bor folyik. If you mean to drink from that flagon, you're going about it the wrong way. care to join us, Lord Tyrion? Persze, hogy ezt kérdezem. Egy jó kis bor. Na, parti van! Not the finest arbor red, but a favorite of my sister's. Igen, hát elloptuk. Quite expensive for a handmaiden. I'd be curious to know how you got hold of it. Ó, de Tyrion, te jó fej vagy. Certain my sister didn't. Szerettél. She won't even share with me. Találtuk. Though that's Találtuk, az mindig. We found it. Found it? Where? Hát, In that bush. Lord Tyrion. Lord Tyrion. Strange it should find its way into a bush. If Cersei knew you had this wine, she'd drown you in it. Igen, you must know what risks are worth taking, especially if you wish to have an alliance with me. Hát de nem én Things have loptam el. changed. Hát, My father has recently taken an interest in mindenkinek. Ironwood. Most of the Royal Navy went up in green flames. It must be rebuilt. He insisted I handle things myself. I'm on my way to meet representatives of Lord Whitehill. Lord Whitehill? Whitehill-lel megy He's találkozni, hired a pair Tyrion. of merchant lords to broker for his house. It would seem Lord Whitehill wishes to sell the Ironwood right out from beneath your family. Hát ezt tudtuk. I don't know much about the man, but judging by his up-jumped sellswords, Hadd beszéljek Forrester ház nevében. won't be pleasant. I will speak for House Forrester. Perhaps you could. Na? Jó fej, Come with Tyrion. me, no choice but to deal with them. Imagine their surprise when I bring a Forrester to the table. Király. It might be the first fun I've had in months. Mondjuk ez jó lesz, ez alakulása a dolgoknak. Nagyon jó, hát ez jó lesz, és majd ott megmondjuk, hogy mi van. Hát országosok, második részben ennyi fért. Következő részben meglátjuk, hogy mi lesz a deal, mi lesz a tárgyalásnak az alkuja, meg a kimenetele, meg mindennek a kimenetele, bárhol. Mert azért itt történtek az események. Na, lényeg, köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok ma is. Akinek tetszett a videó és lájkolta, az Haverunk, aki kommentelt vagy szeretne az országos panunk, és akinek fel is iratkozott az intergalaktikus cimboránk, úgyhogy tisztelet!